Két dudás nem fér egy csárdába. Az ego harcok vállással fognak végződni. Tehát régen nem voltak ego harcok, mert a férfinak volt, nőnek nem volt, nem tudtak harcolni egymással, ezért nem voltak vállások. Ha vállás volt netántán, akkor az azért volt, mert nagyon rosszul választottak. De itt nem arról szól a történet, hogy nem passzolnak össze emberek, ne érts félre, emberek nagyon szépen összepasszolnak, semmi gond nincs ezzel, hanem azzal van gond, hogy felfejlesztették a nők egóját szánt szándékkal, hogy tönkretegyék a legstabilabb társadalmi formát, a társadalom alapját, a családot. Ilyen egyszerű. A család a legstabilabb társadalmi egység, érted? És a legkisebb társadalmi egység. És azért, hogy tönkretegyék a családokat, fölkorbácsolták a nők egóját, létrehozták, hogy a nőknek legyen egójuk, nem kellett hozzá sok minden, és onnantól kezdve harcolnak, tehát nem kell háborúzni, hiszen a családon belül harcolnak egymással az emberek.